Sziasztok! A mai epizódban ismét karbantartás lesz. Ugye megtakarítottam a gépet, azzal kezdtem megint. És most a hajtóműolaj cserét fogom megmutatni, hogy én hogy csinálom. Mivel amit én kaptam használati utasítást a géphez, abban az van írva, hogy a hajtóműolaj cserét bízzuk szakszervízre. De hát gondolom én, hogy sokan inkább megcsinálnák otthon, mint hogy szervízbe vigyék a gépet. Ugye az elsőt azt meg kellett ejteni, ha jól emlékszem, 20 üzemóra után, vagy 10, már arra sajnos nem emlékszem, és akkor utána pedig 2 évente van előírva a hajtóműolajcsere. Ami kérdéses, az majd a mennyiség lesz, hogy mennyit kell beletölteni, ugyanis a nívópálca az nem egyezik meg azzal, ami a könyvbe le van írva, vagyis kerestem hozzá olyan könyvet, amiben van írva olyan, hogy 1,2 litert kell beletölteni, meg másik videómnál hozzászólásoknál is 1,2 litert mondtak az emberkének a szervízből, hogy annyit kell beletölteni, többet nem szabad. Na most én ettől, amikor először cseréltem, jóval többet töltöttem bele. Majdnem 2 liter belement, mert én a nívópálcához néztem. Most, amiben ki fogom engedni az olajat, arra tettem 3 vonalat. Ugye 1 liter, 1,2, 1,5. Kíváncsi vagyok, hogy mennyi van benne, mivel ugye itt engedik ki az olajat, mikor már nagy terhelésen megy a gépbe, melegszik. Ugye rotálás közben nyáron, itt szépen, hát mondhatni, hogy folydogál ki belőle az olaj. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mennyit dolgozott ki, most mennyi van benne. Úgyhogy a leengedéshez csak egy 10-es villáskulcs vagy dugókulcs kell, meg egy edény, amiben leengedjük az olajat. Előtte egy kicsit belangyosítottam a szerkezetet, hogy könnyebben kifolyjon. Úgyhogy vágjunk is bele. Hajtómű alján van ez a csavarka. Ezt kell kilazítani. Hoztam egy villás kulcsot, mert egy kézzel így lehet, kicsit nehéz lesz. Na. Sikeresen el is ejtettem a telefont. Csavar meglazítva. És jön is az olaj. Hát nem jön valami nagy lendülettel. Ja, mondjuk kitekerem a betöltőnyílásnál. Itt eszembe. Aha. Igen, így most már azért jobban nyomja. Azt elfelejtettem az elején a betöltőnyílás kupakot lelazítani. És akkor nincs más dolgunk, mint várni, hogy lefolyjon. És amikor már nem nagyon folyik, akkor el kell kezdeni billegtetni a gépet előre-hátra, és akkor utána még jobban fog folyni. Hát ez egy kis türelemjáték lesz, elég sokszor kell billegtetni, hogy a lehető legtöbb olaj kifolyjon belőle. folydogál kitartóan.
Azt még megmutatom, hogy amit még most meg fogok csinálni, az a levegőszűrő tisztítása lesz. Mivel most utoljára nagyon poros körülmények között használtam, úgyhogy brutális por volt. Látszik is, hogy piszok is van a levegőszűrőn. Hát ugye a levegőszűrőház vagy kis tartó csészéről ne is beszéljünk. Ugye brutál, ami itt van. Ott az olaj alatt, nem tudom mennyire látszik, ott is vastagon áll a homok benne. Úgyhogy ezt is ki fogom takarítani. Nagyon porolt most utoljára, amikor egy 1500 négyzetmétert fölrotáltam vele, úgyhogy kapott rendesen ő is, én is a porból. Úgyhogy ezt mindenképp meg kell csinálni. Hát nem volt egyszerű a leülepedett homokot kitakarítani belőle, de sikerült. Úgyhogy ezt föltöltöm. Hát én most motorolajat töltök bele, ami kimaradt. Igazából szerintem majdnem mindegy milyen olaj, csak tiszta legyen. És ugye vízszintbe kell állítani a gépezetet. Van egy olajszint, optimális olajszint jelölő. Úgy kell feltölteni, hogy közé essen majd az olaj. Na, belőttem a szintre. Ugye a légszűrőt is kimostam. Az is tiszta. Ez mehet össze. És akkor úgy látom, most már megállt a csöpögés, úgyhogy utána kezdhetjük majd feltölteni a friss olajjal. Most ilyenkor a leengedő csavar alátétjét ki kéne cserélni újra, mivel az tömít. Hát én teszek vele még egy próbát, hát ha meg tudom úgy húzni, hogy ne csöpögjön, mivel nem szereztem be ilyen alátétet. Úgyhogy viszonylag erősen meg fogom húzni, de azért észszerű keretek között. És akkor körülbelül olyan 1,3-1,4 liter olaj folyt le a gépezetből. A gyári előírás ugye 1,2 liter, amit én találtam, meg amit az egyik kommentelő is írt. Úgyhogy most beletöltök 1,2-t, aztán meglátjuk, hogy mutat-e valamit a nívópálca. És akkor ami a olajnál a lényeg, az, hogy GL5-ös legyen. Én most azért rakom bele ezt a márkát, mert rendeltem másfajta olajat is, és ahonnan rendeltem, ott ilyen hajtóműolajat találtam. Ezért fogom ezt beletölteni. Tehát az a lényeg, hogy GL5-ös olaj legyen. Elég kicsi az a töltsér, így el fog egy darabig tartani. Tehát az a terv, hogy beleöntöm ezt az 1 litert, ráöntök még 2 decit, és akkor megnézem, hogy a nívópálca mutat-e valamit. Én az előző olajcserénél ugye még csak egyszer
cseréltem hajtóműolajat. Én akkor a nívó pálca szerint töltöttem föl, és majdnem belement 2 liter. De a szervízben azt mondják, hogy 1,2-nél nem szabad többet beletölteni, mivel az meghibásodáshoz vezethet. Nálam szerencsére ez nem következett be. Ugye, amit itt mutattam az elején, ennél a kis szelepnél ott dolgozza kifelé a fölösleget. Ez itt nem hiszem, hogy fog látszódni, de ha vízszínbe tartom, akkor 750 millinél járunk, úgyhogy egy hajszállal több mint 1,2 liter olaj ment bele. És akkor mérjünk. Száraz. Beledugom. Nem tekertem bele. Szépen végig ott az olaj maximumig. Na, beindítom, kicsit megyek előre-hátra, megnézem, hogy változik-e. Megmozgattam előre-hátra. Billentettem is rajta. Nézzük meg, hogy állunk. És amint látható, olyan jó 3/4-ig mutatja az olajat. Na, időközben tartottam egy ebédszünetet, és akkor visszajöttem, és most már látszik, hogy így se híre, se hamva olajnak a nívópálcán. Úgyhogy mégiscsak jól emlékeztem. Nézzük meg még egyszer. És semmi. Csak idő kellett neki, hogy lefolyjon. Így, hogy betekerem, és úgy nézem meg. Úgy sincs semmi. Hogy én töltök még rá annyit, hogy legalább a nívópálca alját elérje. Töltöttem még rá körülbelül 2 decilitert. Így épp, hogy csak a pálca eléri, a pálca hegye, betekerve az olajat. Ugye, amit leengedtem belőle, az kicsit több, mint az 1,2 liter volt. Így most összességében beletöltöttem olyan 1,4-et. Aztán, hát a fölösleget itt majd úgy is kidolgozza. De a gyári előírás az 1,2 liter. Most akkor, hogy igazából, ha valaki ez alapján, a videó alapján akar hajtóműolajat cserélni, hogy mennyit töltsön bele, hát az döntse el mindenki maga. Ugye a gyári előírás 1,2, hát szerintem ilyen 1,2, 1,3, max 1,4, azzal még nagy hibát nem lehet benne okozni. Hát én így fogom használni. Ezt mindenki saját maga döntse el, hogy mennyit tölt bele. Vagy vigye el szakszervízbe, és akkor ott cseréltesse le, hogyha valaki nem tudja eldönteni, hogy mennyi olaj legyen benne. Nekem most ennyi lesz. Én már ugye használtam ennél jóval több olajjal is, és nem lett baj a gépezetnek.
Na, ennyi lett volna a hajtóműolajcsere. Ha tetszett a videó, iratkozzatok föl, nyomjatok egy lájkot. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!